Következik egy kocsmai jelenet. Előadják Dudicsné, Jakabné, Rászné és Szamosfalviné. Fogadják szeretettel őket. Majd elhúzom én a dieteket, mindjárt még a zenésznek is adom. Nézze meg az ember! Ahol vagyok? Hát nem eléget ittál már mámba. Mese! Ilyen kartus feleséget van Vigyázz! Nagyon vigyázz! Asszony! Te csak hallgass! Engem ne háborgass! A pillanatban vagyok, azt néked parancsolok. Parancsolsz a rosszatnak! Te csak hallgass! Hallgass te! Nézze meg az ember! Összeszeded a komákat, hogy elisztátok az árát a tehénnek! Jó komám! Visszaadta 20 000-es! Tudjátok ti, igen, hamar öregszik. Öregszik az öreg anyád! Hazakat jár a szája, rántos lesz a rózsaszínű orcája. Milyen a rántos? Menjél! Az idő már elszólal, Én szerettem, nem? minden asszony kész marad. Csak az a szívem látszik, egyedül a helyes asszony öregszik. Nekem ilyet még anoljál, mert hazagyőzt nem engedlek meg. Innantól az árokkal, de komám. Hát neked olyan kör
feleséged van. Van mit fogni, és alapvetően nem gurulsz, de ugye? Miről beszéltek? Nagyon vigyázzatok, mert nekem tudok írni, hogy nem te vagy a uram. Ne legyél ilyen kardosan. Még az egésznek is adom, mint a vigyáj. Így áll te! Megtetített közben, este van. Rá, cigány! Az a mennék jól gyerek, sötét van. Gyere baba, gyere, és mutat az ország után, hogy merre van. Piros hajnal, aranyok, ezt a csokolát jönnek. Piros hajnal, aranyos, ezt a csokolát megverem. Most hogy csókoljuk? Büdös savanyú.